fel vagyok háborodva. A szép pulóverjaimat, ami ott voltak évek óta ki van égetve. Szép takarítónőt hoztál te ide. Te nagyon jó vagy. Az egyik vak, a másik szerelmes a testvérembe, a harmadik nem jön, mert könyörögni kell, a negyedik felfalna, ha volna itt minden étel. Egy normális takarítónő nincsen. Az a baj, hogy itt, mi élünk, itt olyan gizdák az emberek, de most ezt halál komolyan mondom, hogy kb. 3 hónapja könyörgök, hogy jöjjenek segíteni udvart söpreni, meg segíteni takarítani, meg se halljak. Ott volt nekem 4 éven keresztül a pulóvera. Nem volt kiégetve, mert úgy kellett volna vasalni, hogy kifordítva, nem a mintát, hogy kivasalom elől a mintát. Jó, oké, rendben van. A másik azért nem jön, mert szerelmes a testvérembe, mert Zsoltika nagyobb, Zsoltika sokkal jobb. Van 3 stabil takarítónőnk, az egyik hullaszerelmes a testvérembe, de ezt halál komolyan mondom, Zsoltika van neki kiplakátolva otthon, Zsoltika van neki keretben, Zsoltika van neki otthon. Mikor kimentem először hozzá, és bementem a házába, nem hittem el. És utána jött hozzám takarítani, és számon kértem, hogy ez mi ez a sok-sok erekje a testvéremről, és ő megmondta, hogy ő szerelmes a testvéremben. És ezért csak heti egyet tud jönni, a többi 6 napot Zsoltikánál tölti. Hát én elájultam. A másik azért nem jön, mert beparrasodik a szemüvegje. Az nem vasal gőzölős vasalóval, mert neki beparrasodik a szemüvege. Az nem megy föl a fürdőszobába vízkövezni, mert ő neki tönkre megy a szemüvege. Akkor vedd le a szemüveget. Akkor nem látok, ha leveszem. Hát te komoly. Ő nem jön csak klímás helyre takarítani. Amikor meleg van, ő nem takarít. Ő nem jön. Én még ilyet nem tapasztaltam. Én nem tapasztaltam. Olyan mint hogyha neki otthon annyi klíma lenne a neki sok házában. klíma van, sok klíma van. Hát mondom, meg vannak bolondulva itt a takarítónők, mind Zizi, az összes. Udvarra nem találok söprögetőt, a házban nem találok takarítót, nem akarnak dolgozni, minden ingyen kell. Adjam oda ingyen a kaját, adjam oda ingyen a használt ruhát, mindent ingyen. Leadom, takarítsa le, kész. Az, hogy kiégetni te gyerekek, tényleg ma ott voltam. Azért kell az, hogy nem dohányzik, mert aki dohányzik, annak mindig... Mi történik itt? Mi történik itt? Jézusom! Láttad, megemelődött magától a váza. Hát ez már... Csohanoság. No, csohanoság. Csohanoság. Jó mondta ezt Lavaj be annak ide, hogy csohanoság van itt. Ide hívtad azt a nőt, de minek? Azóta van bajunk, azóta nincs takarítunk. Mióta nincs? Mióta itt volt az a nő, mi leültetett téged a földre, gyertyákat rakott köréd, jó, de jó volt. Mind elhittem, amit mondott, mindent elhittem, minden szava igaz volt. Csohanoság van itt. Az. Fúj a szél, fúj a szél, nyitva vannak az ablakok, ebben mi a csohanó? Fúj a szellő. Ha fúj a szél, nyitva van az ablak. De csikű, de szép van. Ajajajajajajaj. Rakok fel egy hirdetést. No, de hol? Hát hol? Hát itt a Facebookon. Hát hol? Szajra terjedjünk. Akkor tette a Facebookra, hogy megbízható, nem dohányzó. Takarít. De takarító, az lealacsonyító. Házvezető nő kereső. Így. Megbízható, nem dohányzó, házvezető nőt kell. Hát azon pixis, tudod? Házvezető vagyok. Nem takarító, aztán itt már szembesül vele, hogy ez azt jelenti, hogy takarítani kell. A hirdetést szerintem annyira nem nehéz megfogalmazni, hiszen tudjuk, hogy mit akarunk, azt így 1-2-3 mondatba befoglaljuk, és kész. Ennyi. Viszont az, hogy ez hogy talál majd célba, találunk-e majd olyan embert, aki tényleg valóban akar is dolgozni, és tényleg valóban lelkismeretesen ki fog takarítani, hát ezt majd eldönti a jövő. Jó, az életkorát még írjuk meg. 25 és 45 között legyen. Ne legyen öreg, mert akkor ma nem bír. Dehogy nem jó az öreg. Nem bír. 25 és 45 között legyen. Miért? Hát az 50 25 és 40, ez a 20 év időintervallum, a legaktívabb egy ember. 25 és 40. Elvált asszonyok előnyben. Azért fontos, hogy elvált legyen, mert ezek a takarítónők nem mondják el a problémájukat, hogy az úrokkal mit csináltak, meg blablabla. Ezek a takarítónők mind normálisak, és csak elvált asszonyok voltak eddig nálunk. Vagy szüzek. Na jön egy takarítónő, most castingra jelentkezett, nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Hát én is izgatottan várom. Nagyon várom. Feladtuk a hirdetést, én már annyira nem hiszek benne, mert amikor hirdetést kell feladni, ez már rég rossz, mert
idióta asszony jelentkezik. Hát én jóra nem számolok, de hát remélem, hogy lesz, aki normális lesz és jön, és hát remélem, hogy találunk egy jót. Igen? Szép jó napot kívánok! Kovács úr. Kovács úr? Hát Kovács Géza. Kovács Géza? Igen, nem Kovácsék? Üdvözlöm, hát amint látja nem, mi Gáspárék vagyunk. Amikor megláttam a kis Miki Egér kinézetű Kovácsékat kereső versenyzőnket, elgondolkodtam azon, hogy biztos, hogy jó hirdetést adtunk mi fel? Vagy biztos, hogy úgy adtuk fel, hogy a Gáspárék keresik azt a bizonyos házvezetőnőt 50 alatt? Tehát mert ez 50 fölöttinek tűnt. Már ott kihullott a rostán, amikor megláttam. Gáspárék. Igen, most maga jött a... Várjon, nem- előbb most, mert lehet, hogy jöttem, de már megyek is, mert ugyanis, ha most a Gáspárék nincsenek a címlistámon, akkor nem jó helyen járok. Hát mi nem Miki Egeret keresünk, hanem Gáspár. takarító. Jó, hát azért remélem, hogy a frizurámra nem tesz semmiféle megjegyzés, mert már megyek el. Értem. Gáspár kicsoda? Gáspár Győző. Gáspár. Gáspár Győző. Megvan? Nagyszerű, megvan, jó helyen járok. Önismerősnek tetszik lenni nekem. Most maga az a megbízható, nem dohányzó házvezetőnő, jelölt, 30-50 év között, stimmel, akkor... Igen, személyigazolványt fogok majd kérni. Várom az érdeklődők privátban való jelentkezését. Erre tetszett jelentkezni? Kimagasló a bérezés. Tessék úgy bepózolni? Kimagasló a teljesen bérezés. kimagasló. Tessék úgy És pózolni? megbízható, nem dohányzó, 50 alatti. Megbízható, nem dohányzó, 18 múltan. Nem hittem a szememnek, hogy mi van, és hát elővettem a telefonomat, és szelfiztem, és készítettem róla képeket. Elképesztő hazugsággal rendelkező takarítónőt láthatunk, akinek listája van, aki itt dolgozott, ott dolgozott, aki ezt csinálta, azt csinálta. Csak az a baj, hogy én ilyeneknek már nem hiszek. Ezek mind szénhalmasak. Ezek mind azok, és szerintem ez a hölgyike is az. Olyan ismerősnek tetszik lenni, nem tudom, hogy hol Déjà vu, előző Déjà életből. vu. Én is Déjà vu, járok, déjà így rettentő sok Aha, déjà vu értem. érzésem van. De olyan- Ez a járom a világot, és egyszerűen csak azt hiszem, hogy ezt is ismerem, azt is ismerem. Na, üljünk le, jöjjenek akkor, mert rövid az időm, nagyon kevés, üljenek Hát de le. most maga próba takarít. Állj, stop! Most nyomunk egy stop gombot, stop! A mai nap, aki jelentkezik, az minimum 1 óra hossza, ez a próbálkozunk. Megismerkedünk a gépekkel, tudunk-e vasalni, gőzállomással. Na, akkor most ott stop, most önnél a stop, kedves asszonyom. Én vagyok a fizető, magánál a stop. Én értem, csak. Én vagyok a fizető. Csak jelen pillanatban fordítva ül a lovon, és ráadásul fejjel lefelé. Abban az esetben, hogyha valahol dolgozik az ember, azért én úgy gondolom, vagy munkát szeretne, csak így, hogy szeretne egy munkát, akkor a munkaadónak a szava az elején legalábbis olyan szent, és akkor nem sértjük meg, hogy fordítva ülsz a lovon fejjel lefelé. Aha, értelek kisanyám, akkor én fejjel lefelé a lovon ülök, akkor te meg a ló melletti keréknyomon haladsz valahol, nem tudom, ott oldalt. Jó mondja Gacs, igaza van. Ugye? Igaza van, fordítva ülsz a lovon állandóan. Miért ülök fordítva a lovon? Ráadásul fejjel lefelé. Fejjel lefelé, csácsipágom, Mert csinált jó. Tessék ecsetelni ezt, mert mielőtt kiteszem a szűrét, szeretném tudni, hogy ez mit jelent. Nokia Gacsinak a szűrt, nem én mondjam. Szeretném tudni, hogy ez mit jelent, mielőtt kiteszem a Jó, szűrét. more. Tehát figyelj, Nem, more. figyeljünk. Tehát itt most tegyünk rendet a fejekben. Tehát Hölgyem, nem pszichológus keresünk, takarítót, könyörgöm! Hívja a mentőt gyorsan. én kikérem először is, add egy. Először kikérem a takarító női címet. Nem takarító nő vagyok, hanem nagyon komoly referenciákkal rendelkező házvezető nő, aki a nagyvilágban a illusztrisabb helyeken volt házvezetőnő. Akkor Nem tessék takarító. leülni, és Hát, mutassa azokat az ajánlóleveleket. Arról van szó, kedves asszonyom, hogy nekem már a szép nagyanyám is nagyon komoly házaknál volt
házvezető. Mondja Gadzsi, igaza van? Ugye? Igaza van, fordítva a lovon alandóan. Miért ülök fordítva? Ráadásul fejjel lefelé. Fejjel lefelé, csacsipak a Gadzsinak jó Tessék mondja. ecsetelni ezt, mert mielőtt kiteszem a szűrét, szeretném tudni, hogy ez mit Miért jelent. Nokia Gadzsinak a szűrt, nem én mondja. Szeretném tudni, hogy ez mit jelent, mielőtt kiteszem a Jó, szűrét. more. Tehát figyelj. Nem, more. Figyeljünk, tehát itt most tegyünk rendet a fejekben. Tehát, Hölgyem, nem pszichológus keresünk, takarítót, könyörgöm! Hívja a mentőt. én kikérem először is, add egy. Először kikérem a takarító női címet. Nem takarító nő vagyok, hanem nagyon komoly referenciákkal rendelkező házvezető nő, aki a nagyvilágban a illusztrisabb helyeken volt házvezetőnő. Akkor Nem tessék takarító. leülni, és Hát, mutassa azokat az ajánlóleveleket. Arról van szó, kedves asszonyom, hogy nekem már a szép nagyanyám is nagyon komoly házaknál volt házvezetőnő. Tehát Kovács Pistát kerested, Ja. ha te ehhez képest Gáspár Győző neve egy kicsit illusztrisabb. Mitől? Mit ő? Gáspár Győző. Ki az a ő? Magyarország legnagyobb showmenje. És Televízióban van micsoda? reggeltől, estétől, Mikulástól, Vakulásig tévébe szerepel. Miért? Azt nekem ismerni kéne őt. Hát ha nem ismeri, én ha nem tehetek, az legyen a magaszegénységi bizonyítványa. Most először- maga ül fordítva a lovon, de nem fejjel lefelé, hanem biztos. nyakkal felfelé. Nem hiszem el, hogy Magyarországon engem ne ismerjen. Van olyan ember, aki nem ismer. Hát ezek szerint ő annyit volt külföldön, nem tudja, hogy ki vagyok. Most láttam először az urat, ő is most lát engem, nem biztos, hogy engem kell ismerni, hiszen én sem De ismerem én őt. ismerem Na, maga. üljünk le Most végre. már beugrott. Tudja ki volt az, aki ennyit beszélt nekünk? Amikor nem volt ez a Miki Egérizébe, mi az A Miki hogy nem maga ismerem. volt az a nő, aki jött, te nem ismered meg, aki elvarázsolt téged. Te. Hát az maga a, egy csaló! az a szélhalmos Maga nő. egy csaló! Hát ez egyszer Maga egy csaló! illusztris tényleg, házakba álmos. takarít. Ha maga egy csaló, most esik a csalcsik, az a Gadzsi! Tajmi! Jaj, csaló! Ismerős volt, de azt gondolom, hogy vagy a tévében láttam, vagy valahol ismerős volt, de nem tudtam hova tenni. És amikor elmondta, hogy ő az a Csohano Gadzsi, na akkor azt mondtam, hogy csaló vagy, szélhalmos vagy. Akkor már rájöttem, hogy baj van. És akkor nem értettem a Gadzsinak az egész szerkezetét, nem értettem az egész összerakását, hogy mit akarhat ez a Gadzsi, hogy miért jött ez ide? Én ezt csak másodállásban csinálom, ezt egész zeneműzést, meg ilyeneket én főállásban. Házvezetőnő tetszik lenni. De még nem is akármilyen. Még nem is akármilyen De vasalni házvezetőnő. tud-e? Hát vasalni kell, vasalni is kell? Hát Nem, egy vasalónő az beszélgetni külön kell van. csak. Vasalónő az külön van, Hát nem? mi, ki kell takarítani? A házvezető nő az leginkább instruálja a férjet és a feleséget, hogy hogyan éljenek harmonikusan. Most maga, És amiről beszél, a az ház- nem házvezetőnő, hanem életmód tanácsadó, életmódvezetési tanácsadó. Tehát nekünk nem erre van szükség. most nem Nézd, Nekünk arra van szükségünk, most hogy... a lapot. Nem, kéne elmondom. Arra van takarítani. szükségünk, hogy felmegy az legfelső emeletre, kipucolja az összes szobát, a fürdőszobával, a teraszokat, lehúzza az ágyneműt, lehozza, beteszi a mosógépbe, kiveszi a mosógépből, kiteríti, mivel a szárítógép elromlott, majd utána folytatja a középső szinten, dettó ugyanez, utána pedig lent, amikor én meg vagyok főzve, szépen kitakarít. Ez a házvezetőnő dolga. Mert ő azt óriási vezeti kérdés azt a házat, amit meg van Bocsánat, adatva. mi nem azt írtuk Ma le. ne Mi tessék nem azt engem írtuk le a Facebookon, kiforgatni, én hogy- ezért nem tudok fizetni, amit maga Nem, nem azt Óriási írtuk le a tévedés. Facebookon. Forintot sem, nem még Várja, kimagasló vegyél már bérezés. levegőt, ahogy mint apám, egy folytóba beszélsz. csajért. Kimagasló bérezést azért, hogy ő megmondja, hogy te mit csinálja. Én is hát szólaljak ma. Finos volt a korához képest, megmondom őszintén, csak én nem érzem benne azt, hogy ezt tud vasalni, tud takarítani, tud ablakot pucolni. Szerintem inkább azt láttam benne, hogy trendy lady.
A házvezető nőnek teret kell adni. Milyen kérem. A teret kell adni? házvezetőnőnek Teret? nem teret kell Magány. adni. Hát vödröt kell Hanem adni neki, munka! munkat, sampont kell adni, még pucolókot, azt ki kell takarítani az ablakot. Egy jó minden. házvezetőnő magától is megtalálja, higgyel nekem. Akinek nálunk volt csak lavajbeatok kezdve mindenki, de nem beszélt annyit Szilvis, mint maga. Hát maga Ma kioktat, Szilvi sokat beszélt, de Kedves Hát Szilvi nem nézett, mondjad, mondj fel a főzött kávét, azt hát csinálja. Addig ahogy meg feszvakerélé. Jó, A Szilvi nekem jött elég fel, a- iszok egy kávét, csinálom, nem beszélj ennyit, hogy ter, de jó, nem az űrhajóban nem megy. Kipróbálta? No, Kipróbálta? Azt, aki csak iszok egy távét, hogy próbáltam ki Szilvi? 15 évig itt dolgozol? dolgozom. 15 évig itt dolgozott. Jó, érdekes, akkor miért ment el? Már De lerokkant. érdekes. Gerincsérbe De lett. lerokkantották nagy valószínűséggel, nem? Hát belerokkant a Majd a végén munkába. már mi leszünk a hibás. De valószínű belerokkant a munkába. Egy biztos, hogy nekem áram van, mert a minőségnek Mennyi az ára van. óradíja, vagy mennyi takarít ki? Hát azért alsó hangon egy ilyen 3-4-500 ezer forint, 3-500-ig beszélhetünk. Hát azért ma disznót veszek, meg borjút veszek, azt felnevelem. Ha nem takarítónőnek adok 3-400, olyan ezt itt a a ház- faluba 1000 forint eljönnek a jányok. Maradjunk retkesek, azt legyen tiszta retek, hát ne haragudjon, ha maga bolondnak néz minket. Nem, én csak a saját munkámat tudom, értékemet Hát de tudom. ma rég koszkerázni kellett volna takarítani, nem magyarázni. Hát az előadásból Ez előadás. attól nem lesz tiszta. Menjenek ki, és Miért kéne ahhoz kimenni? jönnek olyan rendes Miért kéne ahhoz pillanatok alatt, hogy kimenni? csak pislog. Szeretném látni, hogy Nem, hogy menjünk ki, dolgozik. hadd csinálja Balcsi. Az abszolút nem tetszett, hogy ő azt mondja, hogy én ne legyek ott, amikor ő takarít, mert én szoktam együtt is takarítani a takarítónőkkel, hogy közben beszélgetünk, és akkor úgy jobban telik nekik is az idő, meg nekem is, én is hasznosnak érzem magam. Pláne, hogyha itthon vagyok, esetleg, ha nem vagyok itthon is, úgy takarít, úgy, de engem ne utasíts, hogy én menjek el itthonról, mert miért? Hova menjek? Ha befizetsz egy wellness hétvégére, haver, vagy mi van? Nem megyek. Gyere, elmegyünk. Szeretném. Gyere, úgyis Hagyjon el kell neked menni punkáékor, el kell vinni 2 liter tejet, mert az azt Menjél, vigyázz, nem érdekel a hülyeséget, neked se. Beasszony, Budin próbálja az evés. Adja Így van, nekem igaza egy van a lehetőséget. Galcsina. Na, No, gyere, pukor, kell vinni 2 Jó, liter tejet. vigyázz, majd én itt meg lesek-e. Megnézem, hogy Biztos, hogy hát van. csinálja Nem ma. én nem érdekel. tudok úgy dolgozni, hogy lesz. De gyere, papuskot akarnak, sütőzt is csak itt De tájba, mit akar legyen? ragasztani. De gyere, menj Mi az, punkáékor, hogy na gyere. les? Itt hagynak az, hogy szépen. les? Utána tehát Na gyere. az én anyám mindig Jó. azt mondta, Na. hogy Na. nyugtával a Dicsérd napon a napot. menjenek. Akkor én meg Az, azt amit szeretném, így- azt Jó, szeretném majd beszélj már, mondani, mindig csöndben van, beszélsz. mindig beszélek. Na, gyere, Majd a beszél- pukáik várják, Majd a beszélek a papuskot saját akar- házamban, mert mindjárt elverlek agyon. Csönd. Mit csönd? Hát takarítson ma, köszönöm, nem lesz, majd Ja. én jövök akkor. Elmondhatom? Nem! Itt azért vannak Menjenek, értékes elhagyjanak. dolgok. De mi? Tessék nézni ezeket a nippeket, ezeket a herendi porcelánokat. Ez, ha ne talán eltörik, akkor az le van vonva. Köszönöm. Na, ezt Miből akartam van? elmondani. Hát nem csinált semmit volna. Miből van? Hát akkor a mai nap nincs kifizetve, akkor így mondom. Nem fog eltörni, ebbe egészen Így biztos. mondom, te süketné ma, mert te semmit Jó. nem értesz. És Gyerünk a nézzük már. punkáékor. Na, jó, Arri, már hívjon mobilon. adjanak teret. Na, csinálj, amit akar. Engedtem a győző akaratának, elmentünk itthonról, viszont azt nem tudom, hogy mi fog ebből kikerekedni. Vadidegenre itt hagyni a házat. Vadidegenre. Istenem, hogy ezek is végre kimentek. Istenem, most 85-tel levettem őket a múltban, basszus. Na mindegy, kikoszmol csak mindenütt. Mindegy, kell a mai pénz, kell a mai suska. Parfés, takarítás anyátok, gyámátúróba, takarítás, de szép buli utána takarítás. Isten, de jó! Végre elmentek enyém a rezidencia. Takarítás, tudod kicsoda takarítás. Hát tulajdonképpen ezt meg is nézhetni még nagy többen, olyan régen Anyám, ez nem igaz, öcsém. Ezek teszik a fejüket, mikor üres a hűtő. Van benne nyomadékos. Se. Pezsgő sincsen, na ebben ugye a túró van. Mit tesztek? Mit zabáltok? Mit zabál...
Mit kóstolom? Nem rossz az életből, ezt etünk egy kicsit. Olyan annyira nem jó. Veszünk egy alapapőt. Banyát, azért micsoda. Rendi. Eltőkölt, mi van? Veszek neki. Ha! Aha. Mi történik itt? Te csárem a karmigo. Ha dik maszok erről gagy, nézd ma. Szívem szerint mit csináltam volna? Hát, 2 a seggébe rúgtam volna, kirúgdaltam volna a kapun kívülre, mert ne haragudj, hogy az éjjel nem játszunk, hogy mi lefekszünk máshol. Jó napot! Jó napot! Nagyon hamar megjöttek. De én azt hittem, hogy szülni fog a néni, hogy szétrakta a lábat, és hát ilyen hangokat adott ki. Én azt hittem, hogy ma itt meg fog szülni. Mi történt? Így fel a gyarmati Rosszul érzi magát? Azért feküdt le? Felkészülök, kérem a munkára. Rosszul van? Leesett a vérnyomása? Kérem szépen. Nem bírom. Tehát egy munkára, Nem bírom. egy minőségi munkára föl kell készülni. Drága. Jelzem, én ahhoz Szedje vagyok össze a szokva. sátorfalja. Na várjon, hallgasson meg. Hallgasson engem is végig, én nem mielőtt- szólok, én nagyon kedveset Figyelj. szólok. Szedje össze a sátorfájat, addig még én nekem el nem gurul a gyógyszer, azt úgy nem csinálok, mint Lajka, hogy váltalval jövök. maga beszél, még peskője sincs a hűtőben. Ha tényleg ezt csináltak volna az eddigi takarítónők nálunk, akkor tényleg a retek megenne minket. A pakoljon össze, azt menjen magának Én, hazaért. ahol annyi Hát per- ne haragudj, ma volt itt mennyi takarítónő nálunk, hogy nem egyszer rakta szét a lába. Ha tetszenek Szilvi, meg Lavajba így szétrakta volna a lábat. Nem is takarított volna senki úgy, mint én, azt akkor még Nem maga takarít, az a pizza is mi van kivéve? Üdítők is, ne haragudjon Mindenki majd. van rakva! Nem, mit gondolt, hogy most Szedj össze magad, itt a tászkája, itt a címot, menjen Rögtön magának azt a gondolták, címre. hogy majd a retek- Menjen magának, Értem, ne hogy- nézzen engem bolondnak. Értem, értem. Szétrakja a lábat, hát mit akar Azt maga? gondolta, hogy ezzel a retek eltakarítással Milyen kezdtek. retek, hol vagyunk mi retkesek? Rá kellett hangolódnom, hogy Milyen egyáltalán nem hangolódjon rá maga? vállalja Bolondnak meg. néz minket máshol, és engem már nem néz senki bolondnak. Azon gondolkodtam, hogy Na egyáltalán nem bár, ilyen retkes, csináltam üres magáról hűtő- videót, kirakom a Facebookra, és kiírom, hogy meg egy Persze. csaló Ugye, szélhámos. Én nekem hiába rakja ki, A mert nekem hűtő olyan a üres. referenciám, kirakhatja. Ez nagyon Üres nagy. a hűtője, még az sincs benne, csak a mocsok van ott mindenütt, Hol? és akkor még ráhangolódni se Hol? tudok, mert szomjan nem mocsok? tudok dolgozni. Szomjan meg én, hogy lehet dolgozni. Kinyitom, üres. Mit Kérem, esznek maguk? Semmit nem esznek. a munkahelyre visszük magunkkal mi is. Elindulunk Milyen forgatni, munkahelyre? visszük azt a kis fél literes vizet, literes vizet. a mezőre a Kóla, kapás ez ember. az amaz. Ne. Mit a nagy múlt? Most Ne vitatkozzon a feleségemmel, mert hogy én maga, nekem hogy nem jel az a magad? feladatom. Hogy jel magad? Csömbbe vagy? Én nekem nem az a feladatom, hogy magad Dikma, bulát, abba, Itassam. dikma. Erre azzal magad, mint Kamó Piroska, dicsen, dik. De szép, buli után a Mondom, takarítás. Dili. Nem adnak lehetőséget. Bajban. Olyan házvezető nőjük lenne, olyan hangulatot varázsolnék az Dili. életünkbe, hogy ellenünk. Kérem, Tadá! kérem, én nem házvezetőnét keresek, az csak ilyen hívó szó volt. Hívó. Gondolja meg! Nekem Ilyet nem- takarító kell. Most azt mondom, hogy adios amigos, az nagyon szép. De még ha Mi itt van, beszél? Milyen kettőm. migos? Milyen migos? Adios amigos. Mi az? Jó van, ma, adios, Amigos. amigos, menjen ma magának haza magának innene. Ja, jó van, egyezünk meg előbb, na. Mit egyezünk, menjen magának, nem Nem, van csitkira, menjen ma magának haza innene.
ugye majdnem talán így. De nem szexuális életre hittem magad, menjem a takarítani hittem magad. Na jó, de fontos, hogy egy takarítónő szép legyen, De- csinos de- legyen, de- okos de- de legyen. okos, de maga szép is okos. Tőlem lehet a világ Na jó, vége. menjünk ma, én bebeszélem Lehet vele, egy egy dzsamacskát. banyarém is, csak tisztán takarítson. De nem tud tisztán Ha takarítani, ma odára nincs ugyan neki felrakni a semmi. lábat, Ne tedd ma oda a seprőt az asztalra, te is! Hát energiát kértem, és kaptam. Így, tehát először is így kérünk. Nem kérünk se kapunk energiát. Menjen nem magának, mert dolgozunk. mit tudja Se maga semmi. mesztelen ülje, azt látó ilyet, menjen Jó van magának. már, jó van, most örülnének, hogy ide jöttem, nézze meg. Menjen a címire, ha akar, menjen. Nem is dolgoznék maguknak. Nagy tévedésben vannak, én választok, de nem magukat. Ilyen Szuper, házártos, ámen! ilyen házártos. Amen! Van Isten! Sőt, tudja, mit mondom? Van Isten! Nem is szép, hanem egy granda. Nekem így jó! Nem is dolgoznék vele. Viszont nem is dolgoznék Mora, vele. ez itt hagyja az összes gonoszságot. Hát kit hívtál te ide? Ja, azért a napi béremet. Menjen ma magának napi bír, arra van a napi dzsothará. Menjen arra magának a... Menjen Jár a magának napi innen a bérem, hazáért. jár a napi- Napi bír, Ezt mondom, ne olyan a törődjem. napi, menjen magának Nézzenek, hazára, hogy menjen nem magának mondtam, hazára, én nem napi megyek. bíra. Menjen magának a hazára. Persze, majd Menjen a címire, le van vigye. törölve, nézzem. Ne, a bírem mellé töröd, van arra törölve. menjen ma magának Én addig hazára. nem megyek, amíg a béremet Napi ide bír, nem menjen adják. magának arra hazára. Szégyelje magad, hogy napi bír kér azért, hogy ő neki szülési fajasai vannak, meg pizzázik, meg belenyúl a hűtőbe, meg jól lakik. Én nem, hogy napi bírt kérnék, én a szégyenembe elsüllyedtem volna, és elastam volna magam. Meddig voltam itt, nézzenek. Meddig voltam itt, ki szétrakta a lábat, neki szülni akar. Nem, hát energiát, Szólja a energiát. rendőrségnek. Nem ismeri a jogás Győző. pozíciót. Jogas Joga. pozíció. most nem Hát akkor hajlandó meg a nem távozni. dosszi akar, jogas Energiát, pozíció. energiát. Hülyén van, te Energia. meg oda jönni, te is kapol a Energia. fizetést. Na, kérem. Ma, hát értelmesen Menjen haza. beszél. Hívom a rendőröket, menjen Egyezünk haza. ki, egyezünk ki. Nem egyezünk, menjen haza. Majd takarítok én, elengedjük. Majd én takarítok. Hát én jobban takarítok, mint ő. Elengedjük, majd kitakarítunk, az jó van. Na, a anyok is megemberelik magukat, azt meg kitakarítunk. Ennyi. Függön tudok rakni, mosni tudok, vasalni tudok, főzni nem tudok, majd megoldjuk. Ennyi. De nekem ma többet takarítani nem kell. Én nem vitatkozok, nekem erre nincs idő, hogy magának a szexuális Nyissad a testét kaput! lessük. A kapu nyitva van, menjen Nyissad a magának. kaput! Viszontlátásra. Most tudják mit? Nem is akarok maradni. Ne is maradjon, viszontlátásra. Vigye a pizzáját is. Hát fennáll, hogy Látjon, viszem, jó, hogy nem már majd itt éhen dolgoztam, meg szomja, meg minden, még zsebét fizetni se fizetnek. Viszontlátásra. Elhihetik, hogy azért én is ki tudom tenni a Facebookra, hogy milyen emberek hirdetnek. emberek? Jó Nem adnak. Istenem! Tehát Én meg azt gyakorlatilag rakom Ha majd ki. megyek, batyám, hozok meg annak a konyháról itt. Hölgyem! dolgoztam. Menjen. Hölgyem, Ne azért hazud. nem tud túljárni az eszünken, ott a kamera. Kisikerelni Tehát azt a minden. kamera felvételt kirakom az én Facebookomra, hogy maga itt hogy tette. Jó van, ne Facebookon, hagyd menjen ma magának a Ki gazsi haza. akarnak zsigerelni. Nem akarok kikísérni, menjen ma, foglalkozzon a testivel. Hallgasson már, mert szájába dugom. Na ne dugja az én szamba, ne dugja az én szamba, mert ha én beledugom a maga szájába, menjen magának. Nagyon jó lesz. Jó, ez igen, akkor arra megy ki a játék, hogy én beledugjam. Jaj, dicsak, na akkor maga nem is azért jött, na menjen magának. Tényleg menjen magának. Menjen magának, beledugna a szamba. Fordítva, te dugjad az Na viszontlátás, Viszontlátásra. viszontlátásra. Kitettük ugye a szűrét, ő nem nagyon volt hajlandó elmenni, és ő azt hitte szerintem, hogyha majd a győzőnek elkezd udvarolni, flörtölget vele, akkor majd kap némi gázsit. Hát ezt benéztem, mert valahogy ma a győzőke is résen volt, és azt mondta, hogy szó sem lehet róla, tessék távozni. Hello, mi kácsinga, dikma. Ez nem takarítani jön. Ez koffolni jön. Ha rohadjak, meg koffolni jött a gazsit. Henavi, jaj, gyerekek. Megbolondultam. Vedd le azonnal a hirdetést. Megbolondultam. Vedd le a hirdetést. Megbolondultam. Mondom, vedd le a hirdetést. Én is ezt nem leveszem. hiszem el, gyerekek. Ezt nem hiszem el. A hirdetést azt mindenféleképpen levesszük. Most már a Gáspár család önmagának takarít, öntisztítóak leszünk, ez a legtisztább ügy, és nagyon szeretném, hogyha az ilyen szélhalmos alakok elkerülnének minket. Győző. Hagyja, ne szólja hozzá. Ez a te hirdetésedre jött. Még így jön be. Kovácsi. Kovácsi. Te ma volt itt. Jaj, ma volt itt, Azt ma nem Kovácsi. hiszem, mert ez, tudod mi? Csaló szélhalmos. Ezzel elmentünk volna tovább, itt kamionolt volna, meg kipakolt volna minden. Hát te ilyen asszony, te beengedni a házba másodszor. Napi díjat kért, a semmi, hogy ő itt fekhetett az én kanapémon. Hát a kanapénak bérleti díja van, amikor fekvés van, tehát hogyha ő itt feküdt egy 2 óra hosszat, akkor az 20 000 forint, én kérek elnézést.